Üdvözlök mindenkit itt a Pergető Kisokosnak a következő részében. A mai adásban egy szerintem sokaknak hasznos témát hoztam el, mégpedig a botok szállítása kapcsán egy kis ajánlót hoztam a Merevfalu bot táskák kapcsán. Kiemelendő, hogy most bot táskákról lesz szó, nem bottokokról. A bottokat, amit ilyen repülőben vagy máshol szállítanátok a botjaitokat, azt egy külön részben tervezem. Arra is van egy alternatívám, amit én most már egy éve használok. Ez is egy tök jó táska, viszont most a Merevfalu bot az egy elnézést, most a Merevfalu bot táskákról rakok össze egy ilyen szösszenetet, hogy én mit használok és mit javaslok használni, amit tényleg nekem beváltak. Ez a kétféle táska van a kezemben, és ugye a mindennapjaimban ezeket használom, és ezt fogom most nektek bemutatni. Ugye ketté szedném, ugye mennyiség szerint ezeket a táskákat, mert szerintem így szét lehet szedni hétköznapi per versenypecára, vagy aki sok bottal szeret hétköznapi specálni, ő is a balos kezemben lévőt preferálhatja. Aki pedig csak tényleg egy bottal ilyen hétköznapi rapid pecára szeretne egy olyan táskát, ami megvédi a kedvenc botját a esetleges nagyobb fékezésnél lévő kocsiban lévő koccanástól, vagy tényleg ha a tömegközlekedve viszitek a botjaitokat a helyre, akkor is egy rossz koccanástól, ha megvédenétek a blankot, akkor mind a kettő tök jó alternatíva lehet. Ugye az első, ami most már 3 éve nagy kedvencem, és ami a kezemben van, ez a Fox Rage-nek a Voyager szériájának a 130-as tripla Camo Edition-ös változata. Ez 3 botnak az egyidejű szállítására egy tök jó és tökéletes alternatíva. Erősített párnázott válpántyon, egy erős fogantyúja, az alján, ahogy látszik is, itt is van egy merevítés, egy ilyen vízhatlan résszel, hogyha véletlenül egy ilyen saras vagy keményebb talajra rakjátok le, akkor ez még plusz védelmet nyújt. Itt is egy akasztófül rajta, hogyha bárhova tényleg felakasztanátok így, tök praktikusan meg van oldva ez a dolog is. Tök jó dizájnja van neki, nekem a színe is különösképp tetszik, és ami a lényeg, ugye az oldalsó merev anyag, ezt tökéletesen megvédi az apróbb koccanásoktól a blankokat. 2 cipzárral rendelkezik, ugyanúgy ilyen kis fityegővel, ami megkönnyíti azért itt ezt a dolgot. Kinyitva pedig a táskát, ugye láthatjátok is, hogy 2 elválasztó fakrésszel rendelkezik, és egy baloldali, egy középső és egy jobboldali szállítási fokkal 3 botnak a szállítására. Ez egy tökéletes alternatíva, ez a Voyager táska. Ami személyes tapasztalatom, hogy ilyen 2-3 ezres méretű orsókig simán belefér a 3 bot, de hogyha 3 harcsázó botnak ilyen 5-6 ezres orsóval kerestek táskát, akkor itt a szélességgel már lehet, hogy bajotok lesz, hogyha ezt a Voyager-t választátok és 3 botot szeretnétek szállítani vele, de ha 2 harcsázó bothoz kerestek alternatívát, akkor is én ezt a tripla változatot ajánlom, ugye a szélessége és a befogadó képessége miatt. Ugye én általánosan ilyen 2-3 ezeres, inkább UL pálcákat szoktam használni legtöbbször, és abból a 3 nagyon kényelmesen elfér, és biztonságosan elfér benne. Párnázott az elválasztó rekesz is, és külön tépőzáros pántok is vannak benne, amivel tudjátok szeparálni ezt a 3 elhelyezett botot benne. Szóval ez 3 bothoz, ez tökéletes alternatíva, hogyha ilyen 2-3 ezeres orsóval használnátok ezt. Ugye, ha nagyobb orsótok van, akkor a szélessége miatt azért necces lesz a dolgotok,
de 2-3 ezeres orsóhoz tökéletes lesz ez a Voyager táska. Ezt most már 3 éve használom, és tényleg semmi baja. Egy botnak se lett benne baja. Hogyha viszont egy botról, vagy egy bothoz kerestek alternatívát, akkor egy másik táskát van a kezemben, és egy másik márka. Szerintem sokan már használjátok is, meg tavalyi évben ezt már az ára miatt ugye nagyon sokan meg is vásárolták. Ugye, ahogy látszik is az oldalán, hogyha megfordítom, ez egy Ryobi merev bot táska, a Zapimburaku néven került forgalomba. Ez külön, én úgy mondom nektek, hogy nekem ez külön élmény kezemben tartani ezt a táskát, mivel a magyar szortimentbe sikerült azért nekem is részt vennem abba, hogy ez benne legyen a magyar piacon és az Energofish Kft. Szortimentjében. Szóval ez különös kép nekem. Egy kedves kis termék, mivel a tavalyi évben merev bottáskákat kerestünk, alternatívákat néztünk, hogy hogyan tudnánk bővíteni ezt a már most is széles kört, és akkor így esett kezünk közé ez az alternatíva, ez a Zapimburaku modell, hanem ez a ZH130-as van most a kezemben. Ahogy látjátok is, ugye ténylegesen egy kicsit merevebb a szélső anyag, mint a Foxon, ami egyetlen hibája, vagy nem is hibája, hanem olyan pontja, ami talán hagy egy kis kihagynivalót maga után, az pedig itt ez az egyetlen pántja. Ugye simán azért vára vehető, látjátok, de azért ez kicsit szűkösebb, mint a megszokott, de ezt embere válogatja, hogy kinek mekkora válpánt szükséges. Mondom, ez kicsit szűkösebbre szabott, de ezt igazából mondom, lehet álligatni, tényleg be lehet állítani, de ez lehet, hogy valakinek ezen a modellen szűkösebb lesz. Amit lehet még róla tudni, hogy elmondtam, az alján egy ilyen merevítés, egy ilyen merev műanyag rész került kialakításra, ez is teljesen vízhatlan, látjátok, ez egy ilyen keményebb rész, egy kopogós. Az oldalán van egy zseb, egy ilyen kisebb méretű zseb, amiben akár egy kisebb doboz, vagy plastikok, vagy tényleg kapcsok elférnek. Emellett mondom, egy hordozófül van rajta, egy tök jó ilyen műanyag betéttel. Amit még tudni kell róla, ugyanúgy cipzár, erősített cipzár kis húzókával, és a belsejében, ahogy mondtam, egy bot fér el. Ebben is van ilyen kötegelő, lehúzó rész, és igazából a sztori ennyi. A praktikussága mellett, ami még nagyon kedvező, és sokak ezért is döntöttek szerintem, meg döntenek a megvásárlása mellett, az a brutálisan kedvező ára. Ugye ez egy 10 000 forint alatti táska, szóval tényleg ezt bárki meg tudja vásárolni, én úgy vélem, és a funkciója pedig nagyon-nagyon hasznos. Ugye a mai modern pergetőbotoknak az anyaga azért ilyen koccanásokra vagy ilyen ütődésekre azért én azt mondom, hogy sérülékenyebb már, mint a régi üvegszálas vagy régebbi, kevésbé modern anyagoknak a felhasználásával készültek. Szóval egy ilyen táskára, hogyha egy botot szállítatok, akkor egy ilyen táskára nyugodt szívvel ruházzatok be. Mondom, én most már 1 éve nyüstölöm, és nem volt benne sérülés. Hogyha egy botot viszek magammal egy ilyen rapid délutáni pergetésre, akkor én mindig ebbe szoktam szállítani. És nekem ténylegesen nagyon bevált ez a modell. Ha több peca botot viszek, több pergető botot, akkor pedig előjön ez a Fox Voyager táska. Ebbe pedig mondom, versenyekre,
Meg tényleg, ha többféle módszert is szeretnék egy nap űzni, hogy jiggezni és wobblerezni, és más bot kell hozzá, akkor pedig jön a Voyager, és ebbe pedig bele lehet pakolni 3 darab botot is. Szóval remélem ajánlani tudtam sokatoknak alternatívát, hogyha véletlenül merev falu bottáska iránt érdeklődtetek, vagy kerestetek, akár a neten, vagy akár üzletekben. Én ezt a 2 modellt tényleg nagyon nagy megelégedéssel használom, és szeretem őket, és nem volt bennük sérülés, szerencsére az elmúlt időszakban. Szóval bármelyiket válasszátok, nyugodt szívvel ajánlom mind a 2-t, a Foxot is és a Ryobit is, és őrizzétek meg a bototok épségét. Köszönöm, hogy megnéztétek, a kövi adásban találkozunk. Sziasztok!